Üdvözlöm a kedves nézőket, az Oxo Coffee Break első olyan adását látják, amely a választások, vagy mondjuk úgy, hogy a jövendő rendszerváltás után készül, illetve készült. Vendégünk Oszkó Péter, az O3 vagy O3, nem tudom, hogy nevezitek, Partners elnök vezérigazgatója, és megkerülhetetlen a kérdés. A rövid eltelt 2 hét alatt azért megindultak a hegyek, tehát finoman szólva is egy földcsúszamlás volt a politikában, és bizonyára ennek a tőkepiacon is volt jele, következménye. Ezt, ha másból nem látjuk azokból a hírekből, miszerint menekül a NER tőke Magyarországról, Bécsből repülőgépen, kofferben viszi ki a pénzeket. Valóban ez a helyzet, vagy ez csak egy teljes kamu? Az, hogy ki milyen bőröndel mit csinál Bécsben, arról fogalmam sincs. Hál' Istennek, tehát én ettől nagyon távol vagyok ettől a világtól. Az, hogy ennek a választási folyamatnak hatása volt általában a tőkepiacra és az itthoni gazdasági környezetre, az jól látható. A tőzsdei mozgásokban már a választások előtt látszott egyébként, hogy alapvetően az üzleti élet szereplői Magyarországon és Magyarországon kívül is már eleve a Tisza győzelmét látták valószínűleg. Tehát azért az ottani árfolyam mozgásokból jól látszott, hogy a NER-től független cégek inkább jobb pozíciókat szereztek, a NER-es cégek pedig annyira nem jó pozíciókat, és egyébként a kötvénypiac meg a forint árfolyam mozgása az alapvetően a Tisza győzelmét jósolta. A kétharmados győzelem ez ugye még inkább felpörgette ezeket a folyamatokat, mind a tőzsdén, mind a forint árfolyamban, mind a kötvénypiacon, tehát van egy felfokozott pozitív várakozás Magyarországgal szemben, és az látszik, hogy a politikai kötődésű üzleti szereplők azok meg egy pánikreakciót mutatnak. Mi ebből annyit észlelünk, hogy a mi iparágunkban látjuk, hogy hirtelen 10-szer annyi eladó cég van. Ezek jó részt NER vagy NER-hez köthető cégek, vagy egy tendencia az, hogy azok a cégek, amik az elmúlt időben mondjuk úgy sikeresek voltak, most pánikreakcióval menekülnek, vagy menekülnének? Hát aki a választások után válik hirtelen eladóvá, az nyilvánvalóan politikai reakció. Nehéz, sokat használjuk ezt a NER-es cég fogalmat, miközben ez nem egy definiált fogalom, tehát most aki nyilván látható módon jogszabálysértésekkel szerzett vagyont az elmúlt 16 évben, azt gondolom, hogy könnyen megfogható, hogy NER-es cég, de ha most én nem tudom, valaki a Forágyi alvállalkozójának az alvállalkozója volt, az meddig tart a NER-es cég definíciója, ez mindig nagyon nehéz megmondani, de aki hirtelen a választások után érezte úgy, hogy eladósorba került a cége, az valószínűleg valamiért érzi úgy. Ugye szerintem fontos elmondani, hogy mi mivel foglalkozunk, mi alapvetően magántőke és kockázati befektetések piacán dolgozunk úgy, hogy már nem csak közvetlen cégbe befektetünk be, hanem befektető cégeket is vásárolunk fel. És ezt évekkel ezelőtt elkezdtük, ezt nem most kezdtük el, és nem is Magyarországon. Magyarországon nem is vettünk ilyen céget, de azért mi az elmúlt években felvásároltunk nagy európai vagy régiós kockázati tőkealapkezelőket és tőkealapokat, és ebből nagyjából felhalmoztunk egy 300 millió eurós kezelt vagyont. Tehát mi egyébként is azt csináljuk, hogy konkrét befektető csoportokat, befektető cégeket felvásárolunk. Ez ismert rólunk a piacon, voltak is Magyarországon is tárgyalásaink, eddig nem sikeresek, de valószínűleg azért is, mert ismert rólunk ez a piacon, egy csomó szereplő úgy gondolta, hogy akkor ő felkínálkozik és jelzi, hogy eladósorba került, de hát mi politikai dárásvészekben biztos, hogy nem akarunk belenyúlni. Eleve látszik, hogy erős az elszállás a Tisza részéről a úgynevezett elszámoltatással kapcsolatban, és azt gondolom, hogy ez nagyon helyes, mert hogy úgy lehet normális piacgazdaságot és demokráciát építeni, hogy nem marad következmények nélküli az ország. Nem gondolom, hogy a személyes revansz meg a bosszúvágy kell, hogy legyen ebben a legfontosabb tényező, hanem az, hogy soha többet ne épülhessen ilyen rendszer Magyarországon. Tehát, hogy kialakuljon az a fajta közeg, hogy nem lehet így demokráciát lebontani, és így egy válogatott klientúrának gazdagodni, mert ez elképesztő károkat okoz az országnak. Tehát ez a fajta átállás meg kell, hogy történjen. Egyébként meg fontos lenne, hogy a magyarországi üzleti élet az olyan szereplőkből álljon, akik teljesítményük alapján és érdemeik szerint építettek vállalkozásokat és vezetnek vállalkozásokat. A kettő közötti átmenet az, ami borzasztó rizikós.
nem olyan egyértelmű, hogy ilyen neres világból hogy jutunk el abba a világba, ahol tényleg olyanok vannak a piacon, akik megérdemlik, és nem olyan egyszerű, hogy majd a neres világ felajánlkozik, hogy meg lehet venni az én holmiaimat, mert akkor elkerülik az elszámoltatást. Tehát előbb valamilyen módon hatékonyan meg kéne történnie annak, hogy ami az államtól érdemtelenül került el vagyon, vagy a közvagyonból érdemtelenül került el, az kerüljön vissza, és egyébként megkapjanak lehetőséget azok, akik nem politikai kapcsolatok, hanem teljesítmény alapján akarnak lehetőséghez jutni. Azért nehéz ez, mert 16 év az nagyon sok idő. Tehát, hogy itt a magyar gazdaság egy nagyon jelentős része került ilyen módon politikai befolyás alá. Lényegében a magyar gazdaság gerincje az, amire ráépült a NER, és erről a gerincről kell úgy leoperálni a NER-t, hogy közben az élő szervezet az nem újjon ki ettől az operációtól. Nem könnyű ez a kihívás, és mi ettől most azért igyekszünk távol tartani magunkat, tehát ebbe a darásfészekbe belenyúlni értelmes befektető nem nyúl, pláne úgy, hogy egyébként a piac az ettől függetlenül nagyon jó, és nem csak Magyarországon, hanem Magyarországon kívül is, tehát nekünk vásárlási lehetőségünk így is volt, ha meg tud jó és politikailag nem kockázatos célpontokkal tárgyalni, és azokból vásárolni az ember, akkor miért ne azt tegye. Nekünk, tehát meg lehet nézni a számainkat, hogy milyen akvizícióink voltak és hova jutottunk. Hál' Istennek mindenféle politikai hátszél nélkül tudtunk üzletet építeni. Az közeli napokban azt nyilatkozta, és azt gondolom nem egyedi vélemény ez, hanem talán azt kis túlzással mondhatom, hogy a piac megítélése az, hogy a jogbiztonságba vetett hit helyreállítása egyúttal a kockázati tőkepiacon is új korszakot nyit, és vonzóvá teszi az országot a befektetők számára. Ez, ahogy említette, a tőkepiac már a választások előtt úgymond beáraszta a Tisza győzelmét. Ez a választások utáni első nap már érezhető volt, hiszen az Opusnak, a 4IG-nak, az Apenninnek meredeken csökkent a tőzsdei árfolyama. Tehát a beárazás után még volt egy utóhatása ennek a történetnek, de valóban ez a jogbiztonság visszaállítása valóban jelenthet egy hosszú távú bizalom erősítést és vonzó erőt a tőkének, a külföldi tőkének. Egyértelmű, hát nyilván aki befektet, az eleve kockázatot vállal. Tehát aki valahova egyébként a saját pénzéből tőkét allokál, az felvállalja azt a kockázatot, hogy az üzlet az fog-e menni, szereti-e a piac, jól működik-e a cég, jó-e a menedzsment. Ehhez képest egy olyan kockázatot még viselni, hogy ki tudja, hogy abban az országban mi történik, mikor vetnek ki visszamenőleges hatályú adókat, mikor alkalmaznak olyan szabályokat, ami a tulajdoni szerkezetet is érinti, az már beláthatatlan. Tehát ez mindig távol tartja azokat, akik egyébként is megszokták, hogy kockázatot vállalnak, de az üzleti kockázatot azt tudják kezelni, tudják értelmezni, azt, hogy most éppen egy politikus milyen hangulatba kell fel másnap, azt nem tudják. Ugye azt, hogy ez hogy fog alakulni, azzal kapcsolatban még mindenki csak a valószínűséget tud számításba venni. Nagyon pozitívak a Tisza nyilatkozatai, nagyon pozitívak az eddigi folyamatok, láthatóan szakmai oldalról választanak kormánytagokat, láthatóan szakmai koncepciót vetítenek előre. Ezzel együtt ugye megvan az a sajátossága még mindig a magyar politikai környezetnek, hogy most van egy párt, akinek irtózatos többsége van a parlamentben, és nincs érdemi ellenzék egyébként. Tehát a demokratikus többpártrendszer kialakulásának az előfeltétele történt meg, el lett zavarva egy autokratikus 16 évig működő rendszer, de ehhez egy nagyon nagy többség kellett, és kell ez a kétharmados többség ahhoz, hogy vissza lehessen építeni a jogrendszer, de ez most a Tisza jó szándékától függ, hogy visszaépül ez a jogrendszer, és abból a jogrendszerből majd megint lehet egy többpárti, jól működő demokrácia. Tehát van egy nagyon pozitív várakozás, de azt gondolom, hogy a pozitív várakozás az konkrét, folyamatos, és egyébként a magántőke és kockázati tőkepiacot is elérő befektetési aktivitássá váljon. Azt majd akkor látjuk, amikor az első jogszabályok a parlament elé kerülnek, és abból látszik, hogy egyébként tényleg milyen szabályozással, milyen kiszámíthatósággal működik ez az óriási parlamenti többség. De igen, hogy megnézem, hogy mi volt eddig a piacon. Tehát azért a magyar magántőke és kockázati tőkepiacon nagyon-nagyon kevés politikától független magánszereplő volt. Mi voltunk ilyenek, akik ugye a tőzsdei jelenlétből tudunk egyébként magántőkét bevonni, van még hozzánk hasonló egy-két cég, meg néhány alapkezelő.
és itt kezelt vagyon nagy része az állami, uniós és állami forrásból származó vagyon volt. Ez mostanában már egyre többet elhangzik a nyilvánosság előtt, hogy az állami tulajdonú bankok, tehát az MNB meg az Exim Bank mérlegében kb. 2500 milliárd forintnyi tőkealapokba kihelyezett pénz van. Tehát 2500 milliárd forint az egyébként a magántőke piacon van Magyarországon állami pénzből. Na, nálunk ebből 0 forint van. Tehát, hogy a hozzánk hasonló egyébként pénzügyileg kimutathatóan sikeres és jól gazdálkodó szereplőkhöz ennyi jutott. Tehát a 2500 milliárdból a politika független piaci szereplő nem sokban részesült, és aki, mondom, van még nálunk rajtunk kívül is tőzsdei vállalkozás, ő se kapott ilyen tőkét, és nagyon sok olyan típusú alapkezelőnél van, akinek mondjuk, hogy legalább meg lehet kérdezni, vagy fel lehet tenni a kérdést a politikai kötődéséről. És ezt a piacot kéne átalakítani egy olyan piaccá, ahonnan nem tűnik el a pénz, mert az nyilván rosszat tesz egy piacnak, hogyha sokkal kevesebb tőke mozog hirtelen, de az a pénz nyilván valamennyi állami szerepvállalással, de minél több magánszereplőnek a részvételével újra megjelenik, és már nem politikailag irányított, hanem puszta üzleti logikával működő befektetési tevékenységé válik. Mondtam, hogy nem lesz olyan könnyű ezt a neres logikát leoperálni a működő üzleti életről, és abból egy valós működő gazdaságot csinálni. Ez a 2500 milliárd, ez óriási pénz, csak a kedves nézőknek összehasonlításként 2010-ben ennyi volt, körülbelül ennyi volt, 3000 milliárd volt a magánnyugdíjpénztárakból elvett, konfiskált vagyon. Mennyire transzparens ez? Mert biztos, hogy ez 2500, vagy ebből mennyi van meg? Vagy mennyi látható? Mert hiszen a jegybanki alapítványokba betett pénzből se tudjuk most, hogy ez 650 milliárd, 250 milliárd, vagy mennyi az, aminek a nyomát keresik. Erre nem tudok számot mondani, azt tudjuk, hogy ez a nagyságrendileg 2500 milliárd az, amennyit beletett, vagy még kötelezettséget vállalt rá, hogy beletesz. Igen. Ez a két állami bank a különböző tőkealapokba. Hogy abból a tőkealapok hogy gazdálkodtak, mit fektettek már be belőle, mi az, amit lehívtak, és a befektetéseikből milyen értéken van, ezt egyelőre nem látjuk, hogy ugye nagyon nem transzparens ez a világ, kizárólag a Nemzeti Banknál vannak adatok arról, hogy kik vannak ezekben az alapokban egyáltalán befektetőként, kik az alapkezelői, kik a végső kontroll gyakorló szereplők. Az az ígéret a Tisza részéről, hogy ezt sokkal transzparensebbé teszik. Tehát magyarul nyilvános lesz? Hát én nagyon remélem, várható egy olyan szabályozás, ahol ezek sokkal transzparensebben, átláthatóbb módon lesznek hozzáférhetőek. Nem ismerjük még ennek a szabályozásnak a részleteit, tehát nem tudom, hogy pontosan mi lesz az eredménye, és nyilván abból majd talán megállapítható lesz, hogy mi az, amelyik piaci alapon működik, mert azért ne öntsük ki a fürdővízzel a gyereket. Tehát az szerintem egy túlzó kijelentés lenne, hogy aki alapkezelőként bármilyen mértékben is kapott mondjuk uniós forrás mellé állami forrást, az már rögtön gyanús, és rögtön rá kell húzni a vizes lepedőt. Nincs erről szó. Egy csomó alapkezelő egyébként ebből a 2500 milliárdból valószínűleg jóval kisebb arányban, de azért normális működést produkált, és piaci feltételek szerint kapott befektetést. És mondom, nem szabad, hogy ezt önmagában bűnös dolognak találjuk, mert az egész régió úgy működik, tehát hogy mindenhol van állami pénz a tőkealapokban, mert nincs elég magánmegtakarítás, hogy ezt a piacot finanszírozza, de azt normális szakmai szelekcióval, piaci logikával helyezik ki. Azt kell tudni ebből elkülöníteni, ahol semmi piaci logika nem volt, hanem ismeretségi alapon egyszerűen szűk kör kapott tőkét és gazdálkodott abból. Azt kellene valahogy kitakarítani, és lehetővé tenni egy olyan környezetet, hogy azt egyébként piaci alapon működő szereplők ki tudják tölteni azt az űrt, mert mondom, ez nem kevés pénz, és nem lenne jó, hogyha ebből az átállásból az jön neki, hogy még inkább forráshiányos lesz a magyar gazdaság. Mi ebből azt a szeretet tudjuk vállalni, hogy mi tényleg egy tőzsdéjegyzett, sikeresen növekvő, egyre több alapkezelőt és alapot a családba integráló csoport vagyunk, tehát mi egyébként valószínűleg nem csak Magyarországról, hanem Magyarországról kívülről is piaci tőkét fogunk tudni bevonni, és ezzel megpróbáljuk majd kitölteni az űrt, de nem úgy, ahogy az előző kérdés jelezte, hogy mi majd egyszerűen átveszünk ilyen meglévő csoportokat, azokat valószínűleg kezelni kell úgy, ahogy majd a szabályozó meg a konkrét szakterület vezetői kezelik, és aztán reméljük, hogy
adódnak normális piaci lehetőségek. Nem érzed annak lehetőségét, hogy hogy mondjam, egy kicsit a kételj munkál bennem, hogy itt lesz egy transzparencia, ami szelektív transzparencia lesz. Tehát nem mutatja, vagy nem akarják kimutatni a valós tulajdonosi hátteret, hanem valami a háttérben marad. Lehetséges ilyen? Mert a megítélés szerint vagy transzparens valami, vagy nem. Nézd, én szerintem annyira elbizakodott volt a Fidesz rendszere, hogy valójában abban a környezetben, ahol ők kontrollban voltak, nem bujkált. Tehát a Nemzeti Banknál minden adat elérhető arról, hogy melyik alap és alapkezelő az valójában milyen üzleti körhöz tartozik, és ez csak szabályozási kérdés, hogy azokat az adatokat mondjuk az adóhatóság számára hozzáférhetővé teszik, vagy más hatóság számára hozzáférhetővé teszik. Tehát a NER abban a működési körben, ahol kontrollban volt, ott egyszerűen nem számított arra, hogy váltás lesz. Ezért én azt gondolom... Ebben biztos vagy? Ebben, hát maximum egy-két ember tudta, vagy érezte, de az láthatóan teljesen neki száguldottak a falnak, tehát hogy a teljes rendszer abban a hitben volt, hogy ők ezt a választást még megnyerik, és nem készültek fel arra, hogy már korábban el kellett volna indítani az iratmegsemmisítőket, hanem láthatóan a választások után indították el teljes gőzzel iratmegsemmisítőket, de ezek nem megsemmisíthető iratok, amiről is szó van. Tehát az, hogy most egy tőkealapban éppen ki az alapkezelő, ki a befektető, ezek elérhető és kezelhető adatok. Az egy másik kérdés, hogyha adott alap egyébként baráti alapon lett kiszelektálva, vagy az adott alapkezelő baráti alapon lett kiszelektálva, és kapott egy nagy adag állami pénzt kezelésre, de mindez a jogszabályi feltételeknek formálisan megfelelt, akkor mit lehet velük csinálni, és mit lehet kezdeni. De mondom, az a legfontosabb, hogy el tudja különíteni ez a fajta rendszerátállása tényleg piaci feltételek szerint működő, de valamiért állami forráshoz jutott alapkezelőket attól, akik egyébként politikai és ismeretségi alapon jutottak hozzá. Mi ezt kívülről nézzük, mert mi egy fillérhez nem jutottunk, semmilyen alapon, hál' Istennek, vagy nem tudom, hogy hál' Istennek, de ez egy ilyen jótékony nevelő hatással volt ránk. Tehát a piacon kellett megjelenni. Annyira körön kívül voltunk, hogy még standard más régiós országban elérhető feltételekkel sem tudtunk itthon állam által kezelt tőkéhez jutni, hogy mi kénytelen voltunk csak a piacról megélni. Tőzsdére mentünk, nagy cégeket vásároltunk fel, gondolom, hogy beszélünk róla, de tessék megnézni a számainkat, hogy mekkora vagyont kezelünk, milyen nyereségesek lettünk. Tehát egyébként jobbak a mutatóink azoknál a szereplőknél, akik eddig az állami pénzeken ültek, és ki voltunk lökve a vadonba, tehát nekünk ott kellett megtanulni vadászni, és ott kellett megtanulni megélni, de még egyszer mondom, azt nem tartanám szerencsésnek, hogyha úgy, ahogy van, kinyírná mindenki az állami tőkeprogramokat, mert minden más régiós országban működnek jól koordinált és szakmai és piaci alapon szelektált tőkeprogramok. Enélkül nem fog élni ez a piac. Tehát, hogy meg kell maradni a szereplőként az állami bankoknak egy ilyen alapok alapja programként a piacon, csak hát ezt egy megtisztulási folyamat kell, hogy megelőzze. Az mindenki előtt világos, a szakemberek számára pedig közhely, hogy milyen borzasztó nehéz gazdasági helyzetben van az ország, és ahogy telnek a napok a választások után, úgy derül ki, hogy még lehet ezt tetézni, még lehet ezt fokozni. A bajnai kormány pénzügyminisztereként valahogy hasonló helyzetben voltál, hiszen akkor is borzasztó nehéz volt a gazdasági helyzet, és viszonylag hamar, tehát egy év alatt felül tudtatok ebből emelkedni. Látsz-e valami hasonlóságot, illetve a kimenetelben lehet-e valami ehhez hasonló eredményt elérni? Hát szerintem jobb lehetősége van a Tiszának, és jobb eredményeket fognak tudni elérni. Ugye amikor mi kerültünk kormányra, akkor a költségvetés helyzete az nem volt eltitkolva. Eleve már olyan helyzetbe kerültünk kormányba, ne felejtsük el, hogy még 2008-ban már ugye befagyott az állampapírpiac, sikertelenek voltak az állampapírkibocsátások, és az akkori kormány, még a Gyurcsány kormány ugye az IMF-hez fordult, ilyen átmeneti segítségként hitelért, tehát amikor 2009-ben mi kormányra kerültünk, akkor már egy IMF által koordinált és az Európai Unió részvételével zajló
hitelprogramból kapott finanszírozást, támogató finanszírozást az ország, emiatt mindent transzparensen kellett kommunikálni, ami számunkra meglepetés volt, hogy ugye a gazdasági prognózisok romlottak folyamatosan. Tehát amikor megkaptam én a kérdést, hogy vállalom a pénzügyminiszterséget, akkor úgy volt, hogy 3-4%-os recesszió lesz. Amikor hivatalba léptem, akkor meg már 7%-os recesszió volt a hivatalos prognózis. Tehát valójában a gazdasági pálya romlott folyamatosan, de azt tudtuk, hogy egyébként a költségvetés milyen állapotban van. És valóban ebből sikerült eljutni odáig, hogy egy évvel később már 1,5%-os növekedésben volt az ország, és nagyjából sikerült egy költségvetési egyensúlyi pályát helyreállítani. Annak ellenére, hogy akkor kaptunk ugye hideget, meleget, hogy micsoda trükkök, csalások, nem tudom én, nem 3% lesz a hiány, hanem 4. Hát most azért örülnék egy 4%-os hiánynak. Tehát ha most 4% lenne a hiány, akkor mindenki ott írná alá, hogy lehet ezt elérni. Most bőven 6% felett lesz már a költségvetési hiány. És már évek óta ott van, tehát hogy a Fidesz azért hosszú idő óta lényegesen rosszabb állapotban tartja a költségvetést. Most nincs recesszió. Tehát ugye annyival előnyösebb helyzetben van a Tisza, hogy nem egy 7%-os recesszióban veszi át a kormányzást, csak nincs növekedés évek óta. Tehát látszik, hogy annyira szétvert, megrongálódott, politikailag leuralt a magyar gazdaság szerkezete, hogy miközben a lengyelek tavaly 3,5%-kal tudtak növekedni ebbe a környezetben, mi nem tudtunk. És ezeket a fajta békjókat kell levenni a magyar gazdaságról. Mondtam, hogy ez nem könnyű feladat. Tehát annyiban van nehezebb helyzetben a Tisza, ami nálunk nem volt, hogy egy ilyen totálisan politikai leuralt és szinte levegőt alig kapó gazdaságot kell újraéleszteni. Nálunk ilyesfajta politikai leuralás azért nem volt, nálunk egyszerűen csak recesszióban volt a gazdaság, mert önmagában nagy baj volt Magyarországon is, meg a világban. Tehát ez a politikai befolyás leválasztása szerintem az ő legnehezebb feladatuk, de az, hogy a 0%-os növekedésből lehessen pár százalékot csinálni, hogyha ez a feladat megoldódik, akkor szerintem annyi tartalék bőven van a magyar gazdaságban, és bár az költségvetés nincs jó állapotban, de sokkal türelmesebb a piac. Igen. Tehát nálunk, velünk senki nem fogadott volna el egy 6%-os költségvetési hiányt. Nálunk azon ment a birkózás, hogy még 3-4% között tartjuk el, vagy leszorítjuk 3% alá. Azóta nagyon megváltozott a piac, nem csak miattunk, mindenki miatt, tehát lényegesen toleránsabb minden más országgal szemben is a piac azzal kapcsolatban, hogy mennyi adósságot vállal. Ebben nem is állunk, az államadósság mértékében nem is állunk rosszul, a kamatköltségben állunk rosszul, mert ez a kiszámíthatatlanság, megbízhatatlanság, ez azt jelenti, hogy mi kvázi dupla áron fizetjük a kamatokat az adósságunkon, mint amin kéne, de pontosan ez az, ahol nagyon sokat meg tud takarítani a Tisza. Tehát én most azt látom, hogy a Tisza legnehezebb feladata az a politika kiabduldalása a gazdaságból. Minden más az egy jól bejárható pálya, önmagában kiszámítható szabályozási környezetet teremteni, hagyni a teljesítmény alapú vállalkozók működését, és azt, hogy ők a bizalmi környezetben elkezdjenek beruházni, elkezdjenek fejleszteni, és elkezdjenek olyan dolgokat csinálni, ami egyébként gazdasági növekedést indukál, és egy kiszámítható, tartós költségvetési kiigazítást kell végrehajtaniuk, nem kell idén azt gondolom, hogy hirtelen elkezdeni vagdosni, mert ezt senki nem várja tőlük, de ha be akarják vezetni az eurót, amit ugye megígértek, akkor meg el kell jutni odáig, hogy egy csökkenő pályára áll a költségvetési hiány, és majd valamikor eléri azt a 3%-os küszöböt, ami a feltétele annak, hogy egyáltalán az euró bevezethető legyen. A gazdasági növekedésnek a lehetőségét az általad is említett uniós források is megteremthetik, hiszen a GDP 2-3%-át jelentheti, vagy ebben az évben talán még többet, az a pénz, ami az Uniótól érkezhet, és amire ígéretet is tett a Tisza kormány, jövendő kormány, hogy hazahozza. Az esetetekben, tehát a bajnai kormány esetében ott volt az IMF hitel. Ennél sokkal szerencsésebb a jelenlegi konstelláció, hiszen nem hitelt kell, vagy plusz hitelt kell felvenni, hanem jön uniós pénz, ami lélegzetvételhez jutathatja a gazdaságot, a költségvetést. Ez szerinted... Ez egy fontos paraméter, és nem értem, hogy ezt sokat... Nem értem, hogy sokat hallunk is erről, mert ennek nyilván erős gazdasági hatása lehet. Nálunk is volt uniós támogatás, tehát ezt ne felejtsük el, csak ugye az
az nem abban a helyzetben volt, hogy korábban elvesztettük és visszahozzuk, hanem ez folyamatos része volt a gazdaság finanszírozásának. Az IMF hitelre nekünk ráadásul Einsteinnek nem volt szükségünk, tehát abból előttünk a Gyurcsány kormány lehívott relatíve sokat. Azóta sokan elfelejtik, a Vajnai kormány egyébként nem hívott le IMF hitelt. Tehát mi azzal kezdtük, hogy áprilisban kerültünk kormányra, és már júniusban visszavittük a nemzetközi pénzpiacokra az államadósság finanszírozását, tehát már rögtön tudtunk sikeresen euró, meg később egy fél évvel egy dollár devizakötvényt kibocsátani. Tehát mi nem is használtunk fel az IMF hitelből, ez csak egy ilyen biztonsági hálóként ott volt. Azóta is sokszor megkaptam, mi 6 milliárd eurót egyébként ott hagytunk 2010 után a Fidesznek. De azt ők se vették fel. De tudomásom szerint lehívták. Igen, azt hiszem a MOL részvénycsomag visszavásárlására használhatták, vagy valami ilyesmi rémlik, de már nekem is vissza kéne keresnem. De az a vicces, hogy mindig a Fidesztől kaptuk meg, hogy hát ez egy IMF hitel által finanszírozott kormány volt, a miénk pont nem, tehát a Bajnai kormány ez nem hívott le IMF hitelt, előttünk a Gyurcsány kormány, és utánunk a Fidesz kormány hívott le ebből, és használt fel. De mondom, ez önmagában ilyen szempontból mindegy, mert a mi kormányunk alatt voltak uniós források, tehát mi nem olyan helyzetbe vettük át a kormányzást, hogy valaki ott már annyira szétverte a szövetségi együttműködési viszonyokat, hogy már az uniós forrásokat se kaptuk meg. Sok minden érthetetlen egyébként a Fidesz működéséből, például ez is, hogy miért kellett ennyire elmérgesíteni a helyzetet az Európai Unióval, hogy a támogatási forrásokat nem tudtuk megkapni. Ez nyilvánvalóan nagyon nagy gazdasági lökést adhat, és nem véletlen, hogy ez egy fontos célkitűzése a Tiszának. Ezzel együtt nem gondolom, hogy ennek idén fogjuk érezni a hatását. Tehát az, hogy megnyílnak a források, az nem azt jelenti, hogy ezek el is vannak költve a gazdaságban. Tehát reálisan idén le lehet tárgyalni ezeknek a forrásoknak a megnyitását is elérhetővé tételét, ráadásul egy részét augusztus végéig le kell tárgyalni. Igen, vagy elvész. Vagy elvész. De az, hogy ezek utána pályázati kiírások formájában megjelenjenek az országban, azok lefussanak azok a pályázati kiírások, a nyertesek megkapják a pénzt és el is tudják költeni normálisan úgy, hogy annak gazdasági növekedés serkentő hatása legyen, ezt szerintem legkorábban 2027-ben fogjuk érezni. De egy csomó olyan projekt van előkészület alatt, alapvetően egyetértek veled, viszont például a fővárosi közlekedésfejlesztési projektek persze, teljesen kész vannak. Igen, nem kell nulláról kezdeni, tehát ezek elő vannak készítve, de konkrét beruházásokba akkor tudnak fordulni, hogyha minden előzetes folyamat lezajlik ezzel kapcsolatban. Van egy érdekes dolog, amire több szakértővel való beszélgetés után jöttem rá, vagy ők mondták, hogy a jövendő miniszterelnök, hiszen beszélgetésünk időpontjában még nem miniszterelnök Magyar Péter, de a jövendő miniszterelnök első útja Varsóba vezet. És van olyan feltételezés, és gondolom nem alaptalan, hogy Lengyelország hasonló helyzetben volt, mint most Magyarország van, és a lengyel gazdaság fellendítése, vagy a válságból való kivezetése olyan gyakorlat, olyan best practice-t, olyan tapasztalatokat szereztek, amit érdemes átvennie a jövendő Tisza kormánynak. Itt egy példát említettek, például az, hogy ugye, és általad is említésre került, hogy nagyon magas kamatfelárral tudott Magyarország csak hiteleket felvenni. Lengyelország ezt úgy oldotta meg, hogy ezeket a hiteleket az Európai Központi Bankba betette, sokkal kedvezőbb kamatfeltétellel, és megszabadult egy jelentős kamatkiadástól. Várható szerinted ilyen, hogy úgy mondjam, jó tapasztalat átadása a lengyelektől? Biztos vagyok benne azzal együtt, hogy a lengyel gazdaság nem volt annyira rossz helyzetben. Így van, ez igaz. Tehát nem volt annyira leuralva, nem volt annyira egyoldalúan politikailag irányítva. Tehát ott is volt egy ilyen populista irányból visszasorolás egy európai irányba, de kevésbé kiszorított, kiszolgáltatott helyzetből, tehát a Tiszának ezzel nehezebb a feladata. De a kamatköltség az egy kritikus kérdés, tehát hogyha talál technikai megoldást arra az új kormány, hogy gyorsan leszorítsa a kamatköltséget, annak nagyon komoly gazdasági növekedést és költségvetési egyensúly helyreállítást segítő hatása lehet. A gazdasági növekedést azért, mert hogy abban a pillanatban minden vállalkozás olcsóbban jut forráshoz, költségvetési egyensúlyt meg azért javítja, mert a költségvetésnek még mindig a GDP 5%-a körüli vagy a feletti a kamatkiadása. Ugye az a dilemma általában, hogy hiába lehet már új hiteleket fele akkora kamaton felvenni, ugye a meglévő
adósságállomány hosszabb lejáratú a régi kamatokon, tehát arra kell technikai megoldást találni, hogy azok a régi magas kamatozású részek az adósságállományban azok gyorsan refinanszírozhatóak legyenek alacsonyabb kamatköltségen, úgyhogy ne kelljen egyébként egy csomó ilyen plusz magas kamatot kifizetni. Erre egyébként lehetnek jó technikai megoldások, az is, amit a lengyelek csináltak, vagy akár piaci refinanszírozás. De egyébként én azt gondolom, hogy a látogatásnak emellett a célja a szövetségi viszonyok visszaállítása is. És fontos, hogy az Európai Unió központjával is szót értsen Magyarország, oly módon, hogy egyébként a saját érdekeinket továbbra is képviselni kell, de ez megszokott az unión belül, tehát minden ország ezt csinálja, csak mondjuk legalább a saját érdekeit képviseli, nem az oroszokét. Most bocsánat, hogy ilyen pikírt megjegyzést teszek, de egy idő után már nem lehetett érteni, hogy amit csinálunk, az miért a mi érdekünk, már amit a Fidesz csinált. De emellett pedig a régiós szövetségi kapcsolatok helyreállítása legalább annyira, hanem fontosabb, mert az Európai Unió is azért úgy működik, hogy azon belül is vannak egymással szorosabb kapcsolatban lévő szereplők, akik akár tudnak érdekeket is érvényesíteni. És azért a lengyel viszony az nem volt ideális a Fidesz kormány alatt, és annak szerintem nagy jelentősége van, hogy egyébként egy normális, közeli régiós kapcsolatrendszer újraépülhessen. A bizalmat, illetve a bizalomépítést is említetted. Az, hogy a Tisza kormány gyakorlatilag az első 3-4 bejelentése között szerepelt az euró bevezetése, és ennek még a dátumát is kitűzték. Még emlékszünk rá, hogy ugye a 2000 után rendszeresen elhangzottak bejelentések, hogy mikor csatlakozunk majd az eurozónához. Mennyire látod ezt reálisnak, akár a 2036 vagy a 2031-32-es euró bevezetést? Tehát milyen pályát kellene bejárni a magyar gazdaságnak ahhoz, hogy ez reális cél lehessen? Hát ebben most a legkritikusabb kérdés a költségvetési egyensúly, mert az inflációs nyomás az már azért nem mondom, hogy megszűnt, de visszaesett a magyar gazdaságon, pláne ilyen növekedés nélküli állapotban. Nem gondolom, hogy az jelentősen fel fog pörögni. Egyébként meg az erős forint árfolyam, meg minden más javuló bizalom segít azon is, hogy az inflációhoz ne legyen kiemelt kockázat a jövőben. Az árfolyam stabilitás ebben a bizalmi környezetben az elérhetővé válik, vagy úgy néz ki, hogy elérhető lehet. Az államadósságunk ugyan a 60%-os kívánt szint felett van, de ott kicsit rugalmasabb az Európai Uniós értelmezés, tehát ha 60% felett van, de folyamatos csökkenő pályát mutat, akkor az már alkalmassá tehet minket arra, hogy az eurózónához... Ráadásul 81% az uniós átlag, tehát igen, alatt vagyunk mi. Borzalmasan leromlott az uniós átlag, igen. Hát ez a fura az eurózónában, hogy szigorú feltételekkel lehet csatlakozni, de ha már benn vannak szereplők, akkor meg már bármit megengednek magunknak. Tehát az eurózónán belül lévők egy jelentős része nem lenne alkalmas arra most, hogy csatlakozzon az eurózónához. De szigorúan, elegánsan fel kell öltözni, még az ember belép az ajtón, aztán ott már ledobhatja az akóját és csinálhat bármit. Ezt a helyzetet, ezt tudomásul kell venni. Az, hogy 3% alatt legyen a költségvetési hiányunk, ami egy szigorú kritérium, az a legnagyobb kihívás most, és arra mondtam azt, hogy ez nem lesz elérhető 1-2 éven belül a legnagyobb erőfeszítéssel sem. 3-4 éven belül egy nagyon jól megtervezett és fegyelmezetten tartott pályán elérhető lehet, de azért ugye az eurózónához úgy lehet csatlakozni, hogy ott az előszobába kell tölteni egy 2 éves periódust. Tehát én reálisabbnak tartom, hogy ebben a parlamenti ciklusban, ebben a 4 éves ciklusban odáig jut el az ország, hogy belép az előszobába. Igen. És akkor ott már 2 éven belül lesz eurónk. Tehát ezért reálisabb az, hogy mondjuk 30-ig igazából az ERM-hez csatlakozhatunk, és utána pedig már egy meghatározott menetrendben juthatunk el az euró bevezetésig. Befejezésként beszéljünk nem utolsó sorban rólatok. Ugye az elmúlt évet egy nagy átalakulásnak, egy nagy átalakításnak lehet tekinteni, hiszen alapvetően átalakult az O3, mondhatom magyarul, vagy inkább angolul mondjam? Mondhatjuk magyarul. Tehát az O3 Partners stratégiája, üzleti tevékenysége. Mi volt az oka annak, hogy váltottatok?
amiért mi váltottunk, az valójában nem is a hazai gazdasági környezet, hanem ami Európában meg a világban zajlik. Elmondtam a régióról is, hogy a kockázat és magántőke piacon egyébként relatíve kevés a magánmegtakarítás, muszáj, hogy állami források is jelen legyenek és belépjenek, mert egyszerűen nem tudna felépülni ez az iparág. Tőlünk nyugatabbra ez azért nem feltétlenül így van, tehát sokkal több magánszereplő hajlandó kockáztatni a pénzét, intézményi befektetők, vagyonosabb magánszereplők is hajlandóak ebbe a kockázat és magántőke típusú alapokba pénzt tenni, és ennek megvan a logikája, mert ez a magasabb kockázat, de jóval magasabb hozamokat hoz. Tehát itt azért bőven kétszámjegyű hozamokat lehet euró alapon elérni, vagy dollár alapon elérni. De mindenhol igaz a világban, hogy kicsit magasabb kamatköltségek mellett csökken a likviditás, tehát aki még nagyobb megtakarításokból is tud befektetni, az is magához képest nem tud növekedni, hanem vagy stagnál, vagy csökken a kezelt vagyona. Egy ilyen piaci környezetben a logikus lépés a piaci konszolidáció. Tehát amikor mindenki saját erőből már kevésbé tud növekedni, akkor lehet megkeresni azokat a piaci szereplőket, akik összeállva, a szinergiákat kihasználva, egymásra épülve egyébként képesek nagyobb piaci részesedést kihasítani és jobban növekedni. Ezt tőlünk nyugatra csinálja pár nagy piaci szereplő, tehát elkezdett ugyanúgy alapokat, alapkezelőket felvásárolni, és azokat egy családba összeszervezni, és ezáltal nagyobb kezelt vagyonon hatékonyabb működést kialakítani. Ez az alapkezelés működési hatékonyságát is javítja, meg hát a befektetési portfóliónak, a cégeknek a teljesítményét is javítja, mert nincs arra rászorulva az adott cég, hogy majd valahol máshol a következő tőkebevonást megpróbálja leszervezni, hanem saját maga tudja finanszírozni a cégeiket. Ebben a régióban ezt mi kezdtük el először. Tehát mindenki továbbra is abban volt, hogy elkezelgeti a kis saját alapját, ne szóljon bele senki más, majd a következő állami pályázaton valahogy állami pénzhez jut, nem csak Magyarországon, hanem a régióban is. És mi voltunk az elsők, akik azt mondtuk, hogy hát nem feltétlenül életképes ez a 20-30-50 millió eurós egyenkénti alapkezelés, hanem ezeket konszolidálni kell, családba kell szervezni, akkor tudjuk a sok milliárd dollárt kezelő amerikai nagy alapokat kihívni, hogyha mi is eljutunk egy nagyobb kezelt vagyon mérethez, és mi is velük egyenrangú piaci szereplővé tudunk válni. Ezért kezdtünk el ilyen felvásárlásokat, és azért el kell mondani a számokról, hogy biztos lehet a NER-be politikai kapcsolatokkal pénzt csinálni, de az a helyzet, hogy lehet az üzleti életben a piacon is. Tehát mi tavaly egy tőkecsoport felvásárlására, ez a CTS Capital Partners, ez ugye tőzsdei cég vagyunk, nyilvánosak a közleményeik, látszik, hogy elköltöttünk kicsit több mint 3 millió eurót. Tehát, hogy ennek az akvizíciónak a költsége 3 millió euró volt, és tessék megnézni, a tavalyi évünk eredménye 3,5 millió euró. Igen. Egy jelentős ugrás a korábbi évekhez képest, tehát mi váltottunk egy stratégiát, nem csak konkrét cégekbe fektetünk be, hanem befektető csoportokba fektetünk be, és nem csak ebből ugrott az eredményünk, tehát valóban a megszerzett részesedéseknek az értéknövekedése is benne van az eredményünkben, meg menedzsmentdíjak növekedésben is benne van az eredményünkben, de a meglévő portfóliónk is felértékelődött, tehát nem mondom, hogy csak az akvizíció hozott egy év alatt nagyobb nyereséget, mint amennyi az akvizícióba került, azért ennél hosszabb egy ilyen akvizíciónak a megtérülése, de azért látszik, hogy ez a stratégiaváltás, ez nagyon szépen fialt. Hát igen, ezt a szót keresem, nagyon szépen fialt, és ilyen akvizíciós lehetőségeket látunk most még a piacon. Tehát azt látjuk, hogy ha mi nem foglalkozunk azokkal a neres hozzánk belső cégekkel, akik bármilyen áron is felkínálják magukat, hanem csak azt nézzük meg, hogy a szimpla működő piaci logikában mi az, ami elérhető, akkor ennek a pénznek a 10-szeresét is el tudjuk most úgy költeni, hogy az hasonló megtérülésű felvásárlásokat fog jelenteni, és hasonló módon fial majd a portfóliónkban. Ha a tavalyi számainkat megnézzük, ugye a tavalyi részvényárfolyam növekedés az ilyen 38% körüli volt. Nyilván azért, mert a befektetőink láttak fantáziát ebben az akvizícióban, és tavaly még fizettünk egy 12%-os osztalékhozamot, tehát a tavalyi teljes részvényesi hozamunk az 50% feletti. Amikor itt arról beszéltünk, hogy hol milyen hozamokat lehet, és bocsánat, ugye mi euróban jegyzett részvény vagyunk. Tehát, aki tavaly évelején beszállt a mi részvényünkbe, az év végén euró alapon 50% fölötti hozamot kapott. Nem állítom, hogy minden évben ennyi hozamot fogunk hozni. Idén ráadásul ugye úgy döntöttünk, hogy azért nem fizetünk osztalékot, mert ha azt a nyereséget, amit tavaly elértünk, további akvizícióra használjuk fel, akkor lényegesen nagyobb exponenciális növekedést fogunk tudni elérni. Tehát amikor az ember azt látja, hogy az elkölthető pénz az megtöbbszörözhető, igen. Nem akkor veszi ki a profitot a cégéből, hanem akkor inkább többszöröz, és majd amikor ennek jóval nagyobb lesz a profit termelő hatása, akkor fog osztalékot fizetni. Tehát idén egyébként az volt a javaslat, hogy
ezt a nyereséget ezt most ne fizessük ki osztalékként, hanem további akvizíciókra költsük, sőt, tervezünk tőkét is bevonni még további Pont ez lett volna a kérdés, hogy a nemzetközi tőkepiacon elérhető-e olyan áron, olyan kondíciókkal tőke, amire szükségetek van, vagy lehet. Hiszen elég merész a tervetek, hiszen jelenleg ha igaz, 300 millió eurós kezelt vagyon, és ezt 1 milliárdra szeretnétek rövid időn belül növelni. Igen. Azért ez elég merész. Igen, de hát most vagyunk kb. 30 millió eurós piaci kapitalizáción, tehát maga a holding, igen, ami ugye felvásárol ilyen típusú cégcsoportokat, annak 30 millió euró a piaci kapitalizációja. Az a helyzet, hogyha mi bevonunk 10-20 millió eurót még ez a 30 millió euróhoz, abból már nagyságrendileg, ahogy most látjuk a piaci árazásokat, képesek lehetünk elérni ezt az 1 milliárd eurós kezelt vagyont. Tehát most pillanatnyilag ilyen áron lehet alapkezelőket vásárolni a piacon, a kezelt vagyon és az akvizícióra költött pénz arányában, és a kezelt vagyon ugye azért fontos, mert mi azon kapjuk a menedzsmentdíjat. Tehát abból a kezelt vagyonból származik számunkra egy folyamatos menedzsmentdíj, amiből nyereség keletkezik, és abból tudunk osztalékot fizetni a részvényeseknek, illetve a kezelt vagyonból történnek azok a befektetések, amelyek ha sikeresek, akkor azon még ilyen sikerdíj típusú bevételünk is van. Tehát van egy folyamatos, kiszámítható nyereséges gazdálkodás, és ha sikeresek a befektetések, akkor vannak még ilyen egyszeri kiugró profit lehetőségek is. Tehát így állunk most, valóban ez a helyzetünk. Egyébként zárt körű tőkebevonást azt folyamatosan csinálunk, arra most is van lehetőség, és ősszel tervezünk egy nyilvános kibocsátást, amikor is a budapesti értéktőzsde standard piacára fogunk lépni. Mi azt látjuk a jelenlegi befektetői beszélgetésekből, hogy igaz az, amit az elején említettünk, hogy sokkal pozitívabbak Magyarországgal szemben. Eddig nem voltunk könnyű helyzetben azzal kapcsolatban, hogy a budapesti értéktőzsdén jegyzett részvény voltunk. Egyébként már egy euróban jegyzett, holland céghelyen működő cégcsoport vagyunk, de továbbra is ugye a budapesti értéktőzsdén kereskedtek a részvényeinkkel. Ezt a fajta stigmánt úgy látjuk, hogy ez a politikai váltás ez eltörölte. Tehát nincs továbbiakban kérdés azzal kapcsolatban, hogy biztonságos-e a budapesti értéktőzsde, és érdemes oda befektetni, kényelmesen, sőt, mondjuk úgy, hogy a hirtelen jött népszerűséget kihasználva tudunk most potenciális befektetőkkel beszélgetni arról, hogy érdemes egy ilyen magyar kötődésű cégbe befektetni, mert itt visszacsatlakoztunk Európához, és rengeteg lehetőség nyílik. Ezzel együtt azért szeretnénk mi további növekedési pályán maradni, tehát most van zárt körű beszállási lehetőség, ősszel nyilvános kibocsátás a budapesti értéktőzsdén, és a későbbi években mi még szeretnénk egy úgynevezett cross-listinget, egy további vezetést csinálni, amire most az amszterdami Euronextet néztük ki. Tehát ezek a fajta ilyen ambíciózus növekedési terveink vannak. Valóban egy európai tőzsdéjegyzett magántőkecsoportot akarunk építeni, aminek az első lépéseit megtettük, még hátra van legalább 4-5. Reméljük sikerrel. Oszkó Péternek köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm a lehetőséget.